Radnóti Miklós, második ekloga. Jó messzi jártunk éjjel. Dühömben már nevettem. Mély rajként zümmögött a sok vadász felettem. A védelem erős volt, hogy lődöztek, barátom. Míg végül új rajunk feltűnt a láthatár. Kis híja volt, s leszednek, s len összesöprögetnek, de visszajöttem, nézd, s holnap újra retteg, spincébe bú előlem a gyáva Európa. Na de hagyjuk már, elég. Értál-e tegnap óta? Értem. Mit is tehetnék? A költő ír, a macska miákul, és az ebb vonít, s a kis halacska ikrát ürít kacéra. Mindent megírok én. Akár neked, hogy fenn is tudd, hogy élek én, mikor a robbanó és beomló házsorok között a véreres holdfénye támolyog, s feltüremlenek mind rémülten a terek, a lélegzet megáll, az ég is émelyek, s a gépek egyre jönnek, eltűnnek, s újra, mint a hörgő őrület, lecsapnak újra mind. Írok. Mit is tehetnék? És egy vers, milyen veszélyes, ha tudnád, egy sor, és mi kényes és szeszélyes, mert bátorság ez is. Lásd, a költő ír, a macska miákol, és az ebb vonít, és a kis halacska, és a többi. És te mit tudsz? Semmit. Csak hallgatod a gépet, és zúg füled, hogy most nem hallhatod. Ne is tagadd, barátod, és összenőtt veled. Miről gondolkodom, még szállsz fejünk? Neves ki, félek ott fenn, s a kedvesemre vágyom, s lehunyva két szemem, heverni len egy ágyon, vagy csak dúdolni róla, fogam közt szűrve halkan, a kanti mély vad, s gőzös szűrzavarban. Ha fenn vagyok, lejön. S len újra szállni vágyom. Nincs nékem már helyem, ennékem gyúrt világ. S a gépet is, tudom jól, túlzottan megszerettem, igaz. De egy ütemre fájunk, fönn mind a kettő. De hisz tudod, s megint. S nem lesz majd titok, emberként éltem én is. Ki most csak pusztítok ég, s föld között hazát. De jaj, ki érti meg? Érsz róla? Hogyha élek, ha lesz még majd kinek.